A Haldorado palettán már jó néhány évvel érhető a Big River busa etetőanyagunk, amellyel jó néhány planktonevő lett már megfogva. Azonban ez a horgászmódszer egyre népszerűbb, így úgy gondoltuk, hogy itt az ideje annak, hogy egy komplett, busahorgászathoz optimalizált etetőanyag családot hozzunk forgalomba. Ez lett 2025-től a Busa Grand Bait széria. Ez az etetőanyag család jelen pillanatban 6 tagot számlál, ezeknek a felhasználási területeit, ezeknek a fajtáit fogom ebben a filmben bemutatni. Első körben érdemes áttekinteni, hogy milyen módon lehet ezeket az etetőanyagokat bejuttatni, mi ezeknek a felhasználási célterülete. Nos, elsősorban fenekező és vízközti úszós busahorgászathoz alkalmasak ezek a keverékek. Ugye fenekező horgászatnál bordáskosárba vagy pelletféder kosárba tömve lehet ezeket a vízbe juttatni. Vízközti vagy esetleg vízfelszíni úszós horgászat során pedig elsősorban spirál kosárba érdemes ezeket tölteni. Azért spirál kosárba, mert abból nehezebben oldódnak ezek ki. Ezeket a finom szemcsés etetőanyagokat mindössze vízzel kell bekeverni, attól függően, hogy fenekező vagy úszós horgászmódszerrel szeretnénk használni, kell a vizet adagolni. Fenekező módszerhez lehet picit lazábbra, szárazabbra keverni, hogy gyorsabban bontson, míg úszós horgászatnál inkább arra kell törekedni, hogy több ideig maradjon benne a kosárban az etetőanyagunk. Egyébként, mivel nagyon finom szemcsés kajáról van szó, így a kosárba töltés erejével is lehet azt befolyásolni, hogy mennyire legyen lendületes, gyors az etetőanyag gombóc oldódása. Na de hát mitől alkalmasak ezek az etetőanyagok a busa horgászatához? Ugye a busa az vízközti hal, tehát mindenféleképpen jó a látása. Ezek az etetőanyagok nagy felhőt képezve oldódnak, akár vízközt, akár a mederfenéken. Ugye ezt már a busa észreveszi és elkezd táplálkozni. De amellett, hogy a busa a látására hagyatkozik táplálékkeresés közben, úgy találja meg a vízben lebegő aprányi, aprócska kis élőlényeket, tehát a planktont, hogy érzékeli a víz sűrűségének a változását. Az a jó busázó etetőanyag, amely a kosár közelében marad, tehát legalábbis a szemcséi a kosár közelében maradnak, ezáltal olyan közeget biztosít ott, amely a busának ugye azt jelzi, hogy ott van táplálék, ott érdemes szűrni. És ha már elkezd szűrni a kosarunk közt a busa, akkor jó eséllyel előbb-utóbb a horog is a szájába kerül, ha nagy szerencsénk van. A 2025-ben megjelenő Busa Grand Bait etetőanyag családunk 6 tagot számlál, mely mindegyik eltérő ízű és színű. Az íznek és színnek is komoly jelentősége van a busa horgászatok során, ugyanis eltérő árnyalatú vagy zavarosságú vízben érdemes különböző árnyalatú busa etetőanyagokkal próbálkozni. Akár zavarosabb, akár letisztultabb vízben, így most már minden helyzethez van megoldás. Az említett 6 különböző változat itt található mellettem. Ezek a méz, a halaspirulina, az édes tejszín, ananász és banán, Big River és a China Style. A méz egy kellemes édeskés jellegű etetőanyag, amely árnyalatát tekintve kicsit sötétebb, mint a megszokott busázó etetőanyagok, ez ilyen narancssárga színezetű, kifejezetten ajánlott koratavaszi és őszi horgászatokra, amikor a víz már kissé letisztult. A halaspirulina, ez szintén különleges változat, ugyanis nem a megszokott sárga színű, hanem ilyen méregzöld színű keverék. Ez az alga és a halas jelleg közt lavírozik ez a kaja, szép zöld felhőt képez a vízben, ez is inkább a letisztult vizek népszerű keveréke. A következő változat az az édes tejszín, ugye régen bevált adalék a
tej busahorgászat során. Na hát ez az etetőanyag ez visszaadja ennek a tejnek az édeskés, kellemes aromáját, ízét, és színét tekintve pedig ilyen világos, citromsárga felhőt képez. Ez az etetőanyag. A következő az az ananász és banán. Ez gyümölcsös, aromájú, sárga színű, nagyon nagy felhőt képző etetőanyag. Ez a legkedveltebb változat az etetőanyagaink közül. Ugye a Big River, a Busa Big River, az megegyezik a Big River Busa etetőanyaggal, ugyanaz a sárga színű és mentás aromájú finom szemcsés keverék, már jól bevált változat ez. És itt a sor végén található a China Style, amely egy különleges változat, kifejezetten a spitzbotos úszós busahorgászathoz lett ez kifejlesztve. Mindenféleképpen ez egy kakuktojás, a működését tekintve, használatát tekintve is, úgyhogy erről részleteket én most nem is szeretnék mondani, hiszen ezt Tömeg Gáborral közösen forgatott filmünkben már láthattátok. Ennek a Busa Grande termékcsaládnak az ízesítései nem újdonságok, hiszen már tavaly évben is lehetett kapni azokat a Busa tablettákat, amelyek méz, halaspirulina, édes tejszín, illetve ananász plusz banán ízben készültek. Ezek a tabletták egyébként elérhetők lassú és gyors oldódású változatokban, és immár van ezekhez passzoló etetőanyag is, ami jól jön akkor, hogyha mondjuk dupla esélyi úszóval horgászunk, és egyszerre teszünk fel tablettát és etetőanyagot is. Azért van egyébként két intenzitásra oldódó tabletta plusz etetőanyag is, ami egyébként még gyorsabban dolgozik, hogy így le tudjuk fedni azt az időszakot, amit a kapásra várunk. Az etetőanyagot lehet egyébként úgy használni, hogy gyors oldódású legyen. A gyorsan oldódó tabletta 15-45 perc nagyjából, míg a lassú az 1-2 óráig is egyben marad. Így tudunk időzíteni, hogy nagyjából mikor érhet oda a busa. Vannak olyan helyek, ahol sokat kell várni kapásra, van, ahol kevesebbet, ezt vize válogatja. Még egy idei újdonságot szeretnék bemutatni, ami a busahorgászathoz kapcsolódik, ez pedig a Haldorado Busa Pufi Set. Volt már ilyen féder pufi szettünk, ez abban különbözik attól, hogy a meglévő busa tablettáink és etetőanyagainknak az ízesítésében kerültek ebbe a dobozkába ezek a nagy felhajtó erejű kis hungarocell-golyócskák. Tehát van ananászbanán, halaspirulina, méz és édes tejszín színű és ízesítésű változat, valamint 3 különböző méretben találhatók ezek meg a dobozkában. Van midi, maxi és extra méretűek, így tudjuk a horgunkhoz és ugye hát ahhoz megválasztani a megfelelő felhajtó erejű és méretű kis technoprofit, hogy milyen módszerrel horgászunk. Nyilván fenekező technikához nagyot kell feltenni, hogy megemelje az előkét a kosár fölé, úszóshoz pedig picit, hogy nehogy elemelje azt a kosártól. Ha szeretnétek kipróbálni a busahorgászatot, immár a kínálatunkban minden elérhető hozzá, legyen szó etetőanyagokról, tablettákról, kiegészítőkről, egy helyen mindent megtaláltok. Hogyha tetszett a film, akkor mindenképpen lájkoljátok, és ha szeretnétek hasonló tartalmakat nézni, akkor iratkozzatok fel a Haldorado Fishing TV YouTube csatornára. Sziasztok!